Lassasabb, azt hittem, azt mondja, hagyd béke, ember, azt mondja, mert meg sem tudsz fordulni, de ki messz, azt mondja, itt van hát most. Azt mondja, a remorkával messz, a Dacia, a kis amely. Ha tél volt, érted, de ilyen hol volt. Elmenjünk reggás. Pupuk. Be volt csinálva a közajtók, minden, érted? Ja! Mondom, el vagyok, de itt. De jövök, mindjárt, ide vagy, szedjük ezt. Még egyszer, Rózsali! Megdom, jövök, egyszer, látom, hallom, hogy valami nyitorog. Mondom, és gyere, menjünk be, mert a meg vannak halva. Nem vagyunk meghalva, jövök mindjárt! Mondom, be kell ütni az ajtót, de kergelt a lény. Be kell ütni az ajtót, mert valami baj van, na mond. Jaj, nem beütni, de mindjárt nyitom ki ezt. Abban a baj, hogy két ajtó volt, érted, és a széles fal volt. Baszta, a másik ajtó, a kis ajtót elcsináltak. A ruhákat beleraktak ki a zsákokból, én. Beleraktak minden ilyen érted, és akkor már volt a vigyés, hogy hova tegyék el, érted, bajban. Mondom, hogy be kell ütni már, Rózsaléknál valami baj. Jaj, no, bemegyünk, amikor bemegyünk, az a nagyház tali volt ilyen zsákkos, ilyen bolondságokkal, ruhákkal. Vigyem én vissza a kocsiba. Mondom neki, Rózsalék, itt nagypálban mondom már, megpróbálom elvinni, de nem fél fel az anyja. Nem mondod, hogy te úgy látod, gyere, ide, mindent nem volt arra, mindig lassabb, hogy a fiával egy javazik. Valahogy nem tudok, hogy nem kapok egy kocsit a magán. Akkor mondtam, hogy ide, te menjél haza Brassában, mert hordozlak téged. Hallom reggel, két áram. Na, én tudom, hogy nem ittál. Azért van Brassában, de én csak nem ismerem a pirosokat. A szemaforok nem mond. Biztos nem ismerem a pirosokat, ezért nem álltál. Nincs minden.